Magyarország talán nem nagy ország, mégis több mint 20 történelmi borvidékkel büszkélkedhet. Ám ezek a vidékek nem is lehetnének változatosabbak. Alig kell néhány tucat kilométert megtennünk ahhoz, hogy teljesen eltérő mikroklímát, talajt, ásványi alapokat találjunk. Mátralja, Bükkalja és Eger. Ez az északi borrégió. Ez Magyarország legváltozatosabb bortermőhelye. Az egri bor az izgalmas, sokszínű bor tud lenni, pontosan klimatikus sajátosságok miatt igen aromás tud lenni, és nagyon elegáns tud lenni egy idő után. Jellemzője a borvidéknek a késői kitavaszodás, a viszonylag meleg és száraz nyár, és egy egészen szép száraz ősz. Ugyanakkor az erdők közelsége, a hegy, a bükk háta lehetővé teszi azt, hogy a nappali és az északi hőmérséklet viszonylag nagy a különbség. Ebből adódóan, hogy elég jó aromaanyagok képződnek. Az ilyen dombok, mint ahol most is vagyunk, ezek kifejezetten az alapkőzet, a kitettség, magaslat lehet érezni. A völgybe szinte már nem fújt a szél, de itt most leengedezik. Nem erősen, de úgy, ahogy a szőlő kéri, hogy simogassa a szellőt. Ez nagyon sokszor így van. Mindenünk van az a nagyon jó itt a Mátrában. Van beérési mustfok, van sav, van ásványosság, gyümölcs, fűszer, tehát ezek mind megvannak, és ez nagy dolog. Tehát úgy lehet bort készíteni, nem kell hozzá semmi. Gazdag vulkáni utótevékenységet mutatja ez a fal, és ezek tufák, mint hát messzes tufa, dáci tufa, és könnyű, a szőlőgyökérzet föl tudja venni. Tehát nem egy olyan ásvány, amiben nem tud behatolni a gyökérzet, és ez mind beépül a borba, ez megjelenik benne. És ezen az alapkőzeten, illetve a rajta lévő talaj rétegen termesztett szőlőkből lehet tüzes, magas alkoholú, kemény, tökös borokat készíteni. Nagyon szép fehér borokat is tud produkálni. Ez az északi régió, tehát van leánykánk, olasz rizling, ami nagyon változatos borokra képes. Minden évjárat más, különböző születidőpontokkal. Maga az egri bor az hagyományos módon házasított bor. Legyen az fehér, legyen az vörös. Tehát házasított több szőlőfajtából készül. Elsődlegesen fontos egyébként az, hogy az egri bor olyan legyen, ami utánozhatatlan. A bikavér, mint egy hagyományos terméke, mondhatjuk, produktuma ennek a borvidéknek, amelyet most a mai kor minőségi szintjén teljesen újra kell fogalmazni. Többféle változatot oltottunk le a kadarkaszőlőből, eltelepítettük a formintot, van háslevelű, olasz rizling, itt van a leányka, a csókaszőlő, természetesen a kékfrankos, ami szerintem azért ez a Kárpát-medencéhez erősen köthető. Ez mind-mind olyan ízvilággal rendelkező szőlőfajta, ami egyediséget adhat a borunkhoz. Gyakorlatilag az összes borstílusból lehet nagyot alakítani. Tehát ez a világ egyik legsokszínűbb borvidéke. Pont ez zavart is okozhat esetleg a fogyasztók körében, hogy nincs egy egyértelmű identitása a borvidéknek, de én mindig azt szoktam mondani, hogy pont ez lehetne az identitása a borvidéknek, hogy ennyire sokszínű. A 0 és a 7 évjárat bent van a pincében. És a 0 és a 7 évjárat azonos fajtában mit mutat? Hát ebből lehet tanulni, hogy az, ami 1 éves, az, ami 7 éves, ugyanarról a düllőről, ugyanarról a tőkéről, miért olyan? És hát ezt tanuljuk most meg, hát ehhez elég sok jó bort kell inni, és igaz sok jó barát kell, mert önmagam kevés vagyok. És hát ha mindezt megtesszük, akkor rájövünk arra, hogy a Földön nem nekünk van szomorúságra okunk, hanem aki ilyen borokat nem iszik, az az igazi szegény ember.